Nem vagyok egy tériszonyos emberke, de azért ez elég kemény. Egyszerűen imádom, srácok. Tehát ez is tényleg egy kötelező program, hogyha itt jártok, ugyanis egyszerűen gyönyörű szép minden. Na jó reggelt, srácok! Itt vagyunk az utolsó napunkon, Tájföldön, és most reggeliztünk meg. Volt egy óriási 5 perces eső, kicsekkoltunk, és most elmegyünk, megnézzük a King Tower Mahanakon felhőkarcolót. 200, okay. Tuk-tuk in Thailand! Szóval már úton is vagyunk a Mahanakon King's Tower felhőkarcolóhoz, ami úgy néz ki, elég furán néz ki, úgy néz ki, mintha ki lenne tépve az épületből egy jó pár darabocska. De és King Kong mászott föl rajta, nem? Tehát a karmai. Igen, valószínűleg King Kongnak a karmai vannak rajta. Vagy mi a másik? Godzilla? Godzilla. Úgyhogy ezt fogjuk most megnézni. Na, ez messzebb volt, mint gondoltam. Mennyi volt, hogy 20 perc? De legalább megnéztük újra a várost. Így van. Chinatown. Na nézzük meg, hogy mennyi lesz a beugró. És fent is vagyunk, itt a Mahanakon King Tower-nek a tetején, ami egyébként 314 méter magas az épület, és a kilátó is 314 méteren van, nincsen antenna, nincsen semmi más, amitől magasabb lenne az épület. Amúgy ezt, amikor 2016-ban megépítették, akkor ez az épület volt Bangkokban a legmagasabb, de azóta már a Magnolia Waterfront épülete átvette 317 méterével a legmagasabb épületnek járó címet. Viszont azt kell, hogy mondjam, hogy ez a kilátás hiába 1000 bahtba kerül, ez eléggé adja. Tehát ha itt jártok, oké, 9200 forint a beugró, de szerintem mindenképp megéri feljönni, mert ez egyszerűen elképesztő. Tehát tényleg 360 fokos panorámába látjátok egész Bangkoknak a látképét, és egyszerűen nagyon jó ez a hely. Mindezek mellett pedig mindjárt lemegyek oda. Ott van egy kis üvegpadló, ami mellesleg a világon az egyik legnagyobb felületű, és 310 méter, azt hiszem, az talán 4 méterrel lejjebb van. 310 méteren lehetsz fönt, és nézhetsz le a városra, úgyhogy gyertek, nézzük is meg! Nem vagyok egy tériszonyos emberke, de azért ez elég kemény, főleg az első lépés, ahogy rálépsz. Egy kicsit para. Tényleg ekkora üvegpadló felületen még sosem járkáltam. Szerintem ez egy elég jó élmény, semmiképp se hagyjátok ki. Megéri ezt az 1000 batos beugrót. Most egy hátraszaltó? Itt? Nem merem. Az az igazság, hogy voltam már fönt magasabb felhőkarcolónak a tetején, például az Edge New Yorkban, de ez a legfeelingesebb, tehát ez az óriási üvegpadló, ez nagyon adja, illetve tényleg a kilátás, meg az, hogy fönt vagy, a kilátó nincsen semmi más fölötted, tehát ahogy tényleg látjátok, az a legfelső része a helynek, és egyszerűen imádom. Tehát tényleg nem olcsó program, de én nem hagynám ki, az az igazság. Ez tényleg nagyon jó. Szakad az eső. Süt a nap. Neked hogy tetszik amúgy? Mit gondolsz? Szuper igazából. Érdekesek a színek, hogy
szétszórva vannak a felhőkarcolók, nem úgy, mint Amerikában, illetve persze van itt is olyan terület, ami egymás szájában vannak a felhőkarcolók, de valahogy sokkal hatalmasabb maga a város, és ez érződik, tehát széltében. Igen. Úgyhogy érdekes. Üvegpadló? Első lépés kemény, nem? Első lépés, utána meg lehet szokni. Igazából ami mindig a vágyam volt, hogy amikor... Jó, nem voltam sokszor felhőkarcolón, ilyen szintűn, de hogy éppen beleúszunk egy felhőbe. És hogy azt hogy éled meg, mint hogyha otthon csak egy köd leszállt volna. Bár itt ugye azt mondják, hogy esőbe leküldenek pár emeletet, úgyhogy lehet, hogy azt meg se lehet tapasztalni. Jött egy felhő, mi leszállt közénk, könnyedén. Igen, egyébként tényleg poén lenne. Hogyha esetleg ilyen ötletetek támadna, akkor nem szabad leugrani ejtőernyővel, se fölmászni az üvegre, leugrani se. Még jó, hogy kiírták, mert pont most akartam leugrani az ejtőernyőmmel. Itt van a kis kameratáskámba. Ha ezt nem rakják ki, tuti leugrok. A lift amúgy mindössze 50 másodperc alatt ér fel a 78. emeletre, vagyis hát a 74-re, úgyhogy még a liftezés is elég gyors, illetve ha itt jártok, most elmentem a mosdóba, és még a mosdóba is érdemes elmennetek, ugyanis az biztos, hogy még ilyen szép mosdót, vagy hát ilyen szép kilátású mosdót soha nem láttam. Ugyanis full ablak az egész, és miközben könnyítesz magadon, ezt a kilátást láthatod magad mögött, úgyhogy menjetek el mosdóba is. És ha már 1000 batot befizettetek a felhőkarcolóért, 100 batot visszakaptok, amit lehettek itt az étteremben, vagy ihattok egy kávét. Tehát én most iszok egy kókuszos lattét, mindössze 10 batért, ami elég jó. Szóval még egy extra dolog, ami amellett szól, hogy érdemes feljönnötök ide. Ingyen kávé, 1000 batért. Thank you very much, thank you. Jóféle! Na, vigyázzál magadra! Jó utat, jó legyél! Vigyázz magadra! Szeva! Na, magam maradtam, úgyhogy vegyük fel a hosszú nadrágot, és még nincsen vége az utazásnak számomra, úgyhogy ötözünk fel rendesen, és menjünk el a Királyi Palotába. Ugyanis, ha Bangkokban jársz, ez egy kötelező program, úgyhogy gyertek! Ide a Királyi Palotába amúgy 500 baht a belépő, de srácok, tehát ez is tényleg egy kötelező program, hogyha itt jártok, ugyanis egyszerűen gyönyörű szép minden. Tehát nézzetek körbe, csodálatosan szép. Úgyhogy ez is megéri az 500 bahtos beugrót, abszolút. Ez a hely mellesleg az egyik legfontosabb, hanem a legfontosabb buddhista szentély egész Bangkokban, ugyanis itt található az óriási Smaragd Buddha, amit bár Smaragd Buddhának hívnak, valójában zöld jávából készült, és ezt a Buddhát minden évszakban átöltözteti a királyi család 3 ruhába, és ezek a ruhák, ezek mind aranyból és drágakövekből készültek, úgyhogy tényleg ez egy óriási ceremónia itt Tájföldön. Mindezek mellett még egy kis érdekesség, hogy az egész Királyi Palotán belül van egy majdnem 2 kilométer hosszú összességű freskó festmény a falakon, ami 178 eposzból áll és meséli el Tájföldnek a történetét. Szóval érdemes eljönni és végignézni.
bent a Smaragd Buddha, de bent nem szabad videózni, se fotózni, csak kívülről. Úgyhogy tartsátok tiszteletben. Ez a hely egyszerűen tényleg csodálatos. Rengeteg időt el lehet tölteni, szerintem már egy órája járkálok fel alá. Viszont se vizet nem hoztam, illetve 2 réteg ruha van rajtam, meg hosszú nadrág. Mindjárt kidőlök, vagy hogy is fogalmazzam, rettenetesen meleg van, úgyhogy mindjárt ki kell menjek és szerezek egy kis vizet, mert végem van. És mellesleg pedig nagyon jó lesz 10 akárhány órát utazni hazafelé ilyen izzadtan. Előre sajnálom a szomszédomat a gépen. És itt a Királyi Palotának, vagy a Királyi Udvarnak van még 2 érdekessége. Régebben ez a hely konkrétan tiltott város volt, tehát ez a városon belül egy kisváros volt, ahova tulajdonképpen férfiak közül csak a király és a fiai léphettek be, és még az őrök is nők voltak. Elég érdekes. A másik pedig az, hogy eredetileg az királyi udvart teljesen európai stílusra tervezték, viszont az udvarban élők annyira felháborodtak, hogy a nap végén mégis kapott a neoklasszicista épület egy eredeti tájtetőt, és így hoztak egy kompromisszumot. Sokkal jobb. Fú, már nagyon melegen volt, nagyon jól esett ez a kis víz, meg levenni a hosszú nadrágot. Na mindegy. Minden esetre azt kell, hogy mondjam, hogy Thaiföld még így hetedjére is nagyon jó hely, nagyon szeretem, és még mindig tud újakat mutatni, ahogy például egy napos túrára elmentem a Khao Yai-ba, és gibbonokat láttam szabadon a környezetben, a dzsungelben, tehát hogy tényleg ez egy még mindig óriási élmény Thaiföld. Mindezek mellett hihetetlenül olcsó, bár pont emiatt rengeteg pénzt el lehet költeni, mert annyira olcsó, hogy egyszerűen nem veszed észre, hogy kifolyik a kezedből a pénz. Tipikusan sok kicsi sokra megy. Úgyhogy ha még nem voltatok, nagyon ajánlom. Ahogy láttátok, voltak rosszabb napok, amikor szakadt az eső, mert ugye nem főszezonban vagyok itt, hanem az esős évszak kezdetén, de ettől függetlenül még mindig ajánlanám az esős évszakot is utazásra, mert az esetek nagy részében azért nem esik annyit az eső, lehet, hogy van egy hosszabb zápor vagy zivatar, de nem fog állandóan esni az eső. És minden esetre most még van egy jó pár órám, addig, ameddig ki kell menjek a reptérre, de azt most már pihenéssel fogom tölteni. Úgyhogy srácok, szeretném nektek megköszönni, hogy most is velem tartottatok. Hogyha tetszett ez a kis vlog, vagy ez a videó és hasznosnak találtátok, akkor kérlek, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hype-oljatok, hiszen tudjátok, hogy csak ezzel tudjátok az én munkámat segíteni, hogyha minél több emberhez eljut a videóm. És mindezek mellett pedig tényleg érdemes lesz feliratkoznotok, mert idénre még bőven nincsen vége az utazásoknak. Ugyanis, ha minden jól megy, és nem omlik össze a világ itt a kerozinválságban, akkor jövő hónapban Japánba fogunk menni Beával, úgyhogy az is elég érdekes lesz. Szóval most pedig köszönöm a figyelmeteket, és hogy velem tartottatok. Hamarosan újra találkozunk. Addig is sziasztok! Legyetek jók, utazzatok sokat! Amúgy nem fogjátok elhinni, de még az utazás végén támadt egy olyan csodálatos ötletem, hogy elsétálok a Khao San Roadtól a legközelebbi metró megállóig. Na ebből végül az lett, hogy egy olyan 1,5 órás sétát toltam, hogy majd megsültem, mindezek mellett pedig többször is azt hittem, hogy kiveséznek, olyan környéken sétáltam át, hála a Google Maps-nek. Na de végül épségben megérkeztem, és kijutottam a reptérre. Csak ennyi. Sziasztok! I'll be typing, then deleting. You must think
I'm so confused. Baby, baby, if you only